Petőfi Rádió. Személyes ügy. Babucs Krisztával. Amit mindig is tudni szerettünk volna, most megkérdezzük. Ez a Személyes ügy. Holnap este kezdődik a Dunán a Virtuózok komoly zenei tehetségkutató műsor második évada. A versenyben 3 kategóriában indulhatnak a tehetségek, és a leendő komoly zenei előadók mellett a műsorban sztár vendégek is meghívást kaptak. Köztük a 2009-es Eurovíziós dalverseny győztese Alexander Rybak hegedű virtuózis. A fehér orosz születésű Norvégiában élő fiatalember nemrégiben hazánkba látogatott és elfogadta meghívásomat ide a Személyes ügybe. Ma tehát ő válaszol a kérdéseimre. Köszöntöm a petőfilive.hu látogatóit. Én Babucs Kriszta vagyok. Minskben születtél, Alexander, 4 évesen pedig már Norvégiában éltél. Miért költöztetek el? First of all, I'm just very happy that I have 2 cultures. Mielőtt a miértekről beszélnék, azt azért el kell mondanom, hogy annak örülök a legjobban, hogy 2 kultúrát is ismerek, amik között meg kell találnom az egyensúlyt. Már 20 éve Norvégiában lakom, tehát szinte már nem is emlékszem az oroszországi időszakra. Azért költöztünk el, mert akkoriban kezdett széthullani a Szovjetunió, ez volt tulajdonképpen a végkezdete, és az ott élőknek ez nagyon nehéz időszak volt. Édesanyád zongorista, apukád pedig hegedűművész. Miért pont a hegedűt választottad inkább? In Russian countries, children, they don't choose. Oroszországban a gyerekek nem is igazán választhatnak. Főleg akkor, ha valaki tehetséges, a szülők döntik el, hogy merre induljon el. De nekem nagyon nagy szerencsém volt, a szüleim nem voltak annyira kemények, tehát megtalálták az egyensúlyt a szigor és a szeretet között. Annó egyébként egyszerre kezdtem zongorázni és hegedülni, de végül a szüleim látták, hogy az utóbbihoz van több tehetségem. Ki volt a szigorúbb, anyukád vagy apukád? I don't know. I mean, my father could say strict things sometimes, but my Nem is tudom. Apám néha tudott mondani szigorú dolgokat, de végül is anyukám volt a szigorúbb, ő tanított meg a rendre. Szóval úgy mondanám, hogy édesapám inkább szeretett volna szigorúnak látszani, de anyukám volt az, aki rávette arra, hogy naponta 1-2 órát gyakoroljak. Every day, like, remind me to practice 1 hour, 2 hours every day. Yeah. Egyértelmű volt, hogy zenész leszel? No. I was thinking that it was a hobby at first. Nem, egyáltalán nem. Akkoriban azt gondoltam, hogy ez csak egy hobbi. Aztán, mikor Norvégiában már iskolába jártam, akkor döbbentem rá, hogy van valami, amiben jobb vagyok, mint az átlag, és már 8 évesen tudtam, hogy igen, én zenész leszek. 5 évesen kezdtél el zenélni, mikor jött hozzá az éneklés? Every children is singing when they are 1 years old, I guess. It was just like la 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 la. I mean, everybody. Minden gyerek énekel már 1 éves korától, mármint ilyen la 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 módon, ami eszébe jut. Nekem a hegedű volt a hangszerem, nem nevezném magam énekesnek, csak hobbiból csináltam. És ez igaz az Eurovíziós előadásomra is. Ott nem akartam a dalom elénekelni, inkább csak át akartam adni valahogy. Szerintem a közönség is azt értékelte bennem, hogy én nem énekesként mentem oda. The audience liked about me that I wasn't actually a singer. És hogyan telt a gyerekkorod? Mindemellett, hogy sokat gyakorolták. Oh, I think again, and I can't say this enough, that my parents, they... Nem tudom eléggé hangsúlyozni, hogy a szüleim milyen ügyesen egyensúlyoztak, egyszerre voltak szigorúak, és egyszerre éreztették, hogy nagyon szeretnek. Bár nekem minden nap gyakorolnom kellett a suli után, amikor a többiek már kint játszottak, a szüleim mégis rengetegszer áthívták a barátaimat, hogy velük is tudjak időt tölteni. És a koncertek után is mindig kaptam valamilyen ajándékot vagy játékot, szóval különlegesnek éreztem magam, de nem volt olyan, mintha más lennék, mint a többiek, és szerintem ez a legfontosabb. I felt special, but not different, and I think that is very important for a child. Milyen zenéket hallgattál akkoriban? I listened to all of the music that had good melodies. Mindent meghallgattam, aminek jó dallama volt. Klasszikus zenével kezdtem, természetesen a szüleim révén, de ők mutatták nekem először a popzenét is, szóval nem tartották titokban, hogy van ilyen is, így ismertem meg például Michael Jacksont és Stinget. Persze a szüleimet nem érdekelték a rádiós toplisták, csak az számított, hogy jó zenét hallgassak. Radio charts, they didn't care for what was popular today. They just showed me good music. 2009-ben te nyerted meg az Eurovíziós dalversenyt. Miért indultál el
akkor? I had a song that Volt egy dalom, ami szerintem nagyon illett az Eurovízióra. Nem is akartam igazából versenyezni, sőt, nyerni sem, csak meg akartam mutatni a zenémet, illetve az országomra jellemző stílust. Őszintén szólva, szívesebben indultam volna a dalfesztiválon, ha nem egy verseny lett volna, mert akkoriban már elég ismert voltam Norvégiában. Szóval az ember nem szívesen indul el egy olyan versenyen, ahol az sem kizárt, hogy csak az utolsó helyre lesz jó. I will be in last place. Mennyire változott meg az életed? I'm more independent now. Sokkal függetlenebb lettem a karrierem szempontjából is, tehát csinálhatom, amit szeretnék, és természetesen pénzügyileg is. De szeretném elérni, hogy ne ez a szabadság vagy függetlenség határozza meg az életemet, arra törekszem, hogy meglegyen az a rendszer az életemben, amit a szüleimtől tanultam. Tehát az a luxus, amiben néha részem van, azok a művészek, akikkel kapcsolatban vagyok, ezek minden magától értetődő dolgok. Próbálok továbbra is teljes gőzzel a hegedülésre koncentrálni. Szóval, ha holnap hirtelen eltűnne az összes pénzem, meg minden más, és mondjuk nem lennének drága szoftvereim, amikkel zenét írok, akkor is megtalálnám az örömöt a zenélésben. Akkor szoftverek helyett papírral és ceruzával írnék zenét, mint a régi mesterek. Amikor az ember jól él, könnyű megfeledkezni arról, hogy ez az egész a művészetről szól. De én minden nap emlékeztetem magam erre. But I'm trying to keep that part of me still. Személyes ügy. És most halljuk Alexander Rybak Eurovízió nyerte zenéjét 2009-ből itt a Petőfin. Ez a Fairy Tale. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. Petőfi Rádió. Személyes ügy Babucs Krisztával. Alexander Rybak hegedű virtuóz 2009-ben lett az Eurovíziós dalverseny győztese. Azóta járja a nagyvilágot, számos meghívásnak tesz eleget, rengeteget van úton, éppen ezért kevés a szabad ideje. Hogy mivel tölti el, arra is kíváncsi voltam, és megkérdeztem tőle. Beszéljünk a kedvenc dolgaidról és a személyekről. Ki a legfontosabb ember az életedben? I mean, mathematically, it's my mother and father. Yes. It's logic. Matematikailag természetesen az édesapám és az édesanyám, ez persze logikus. De inspiráció szempontjából Michael Jacksont mondanám, mert szerintem ő annyival fölötte áll mindenki másnak. A produkcióit a legapróbb részletekig ismerte, minden táncos koreográfiáját tudta fejből, nem beszélve az akkordokról, amiket a zenészek játszottak. Ha valaki improvizált valamit, ő rögtön meghallotta és szólt, hogy léci, ezt itt ne játszd. Szóval nagyon tisztelem ezt a hozzáállást, hogyha valaki ennyire tisztában van a saját műsorával. De említhetném még Gene Kellyt is. Szerintem hasonlóak voltak Michael Jacksonnal. Gene Kelly nagyon szigorú ember volt, szinte sosem mosolygott a való életben úgy, ahogy a filmeken. Csak a munkára koncentrált, és amikor jött a felvétel, hirtelen átkapcsolt a mosolygó üzemmódba. He was working hard, and then on camera he was, suddenly he was smiling. Mi a legmeghatározóbb élmény számodra az életben? Well, it's an easy question for me. I mean, Eurovision is... Ez egy elég könnyű kérdés. Az Eurovíziós Dalfesztivált körülbelül 150 millió ember nézi világszerte, tehát nyilván hatalmas élmény volt. De az Eurovízió minden évben új győztest avatnak, tehát én elmentem versenyezni, megnyertem, de ezt az eredményt minden évben eléri valaki. Egy filmes hasonlattal élve, az Oscar-díjat is kiosztják minden évben, de ez nem feltétlenül jelenti azt, hogy minden évben születnek zseniális filmek. Ami még hatalmas élmény volt az életemben, az például az az időszak, amikor írtam egy dalt a Hogyan neveld a sárkányodat című filmhez. Ez úgy történt, hogy megírtam ezt a dalt 3 hónappal a film premierje előtt, pedig minden ismerősöm mondta, hogy túl későn álltam neki. Minden esetre elküldtem a DreamWorksnek, és a legnagyobb meglepetésemre felhívtak, hogy szeretnék használni a zenét a filmhez. And then they listened to it for a week, and then they called me back and said, okay,
We need that song in our movie. Van időd olvasni? Van kedvenc olvasmányod? I don't read that much, but I shouldn't say this because I have written a book myself. Az az igazság, hogy nagyon ritkán olvasok, és tudom, hogy ezt nem kellene mondanom, mert én magam is írtam egy könyvet, mégpedig egy mesekönyvet. Ez egy olyan kiadvány, amikhez CD-k is tartoznak, tehát hanganyagot is készítettem, hogy többféle inger érje a gyerekeket, akik kézbe veszik. Igazából visszatérve egy kicsit a meghatározó élményekhez, ezt is oda sorolnám. 3 évbe telt, míg megírtam a könyv történetét, megkomponáltam hozzá a zenét, és a saját forrásaimból is sokat áldoztam rá. Senki nem akarta kiadni ugyanis a könyvet Norvégiában, mert túlzásnak érezték, hogy ennyi zene is jár a könyvhöz. De végül az egyik legnagyobb norvég kiadó mégis kihozta a könyvemet. The biggest company said yes, of course. Ahogy mondtad, szereted a filmeket, vagyis hát sokszor nézel filmeket. Van kedvenced a filmek közül, rendező, színész akár? Absolutely. It's Christopher Nolan. I really like all his movies. Abszolút van. A kedvenc rendezőm Christopher Nolan. Nekem ő kicsit olyan filmes szempontból, mint Michael Jackson a zenében. Nolan sosem hibázik és mindent kézben tart. Mindent saját maga ellenőriz a filmjével kapcsolatban, semmit sem bíz a véletlenre. A legjobb operatőrökkel, forgatókönyvírókkal dolgozik, és egyébként a kedvenc zeneszerzőmmel, Hans Zimmerrel. Egyébként én John Williamset is nagyon szeretem, de Hans Zimmerben az a legjobb, hogy a zenével tökéletesen érezteti, miről is szól a film. Ha például meghallgatod a Csillagok között zenéjét, anélkül is tudod, hogy melyik filmről van szó, hogy látnád. És ugyanez elmondható a Gladiátorról vagy az Oroszlán királyról is, úgyhogy Hans Zimmer minden munkája lenyűgöző. Idén is lesz Eurovízió, térjünk vissza ehhez a témához egy kicsit Stockholmban. A mi indulónk pedig Freddy, a Pioneerrel. Most hallgassunk bele ebbe a dalba. A million hearts of a million people. Be proud they were born to be real. So the music is good. He has an excellent voice, right? There's a little bit sting in it. Szerintem a zene remek, Freddynek nagyon jó hangja van, még egy kis stinges beütést is felfedeztem benne, és őt imádom. Remélem, hogy Freddy a döntőig nem fog annyira hinni azoknak a kritikusoknak, akik azt tanácsolják neki, hogy változtasson az angol kiejtésén. Mert nagyon egyedien énekel angolul, felismerhető a kiejtése. Én egyébként nem mindig értettem a szöveget, de legyünk őszinték, az Eurovízión senkit sem érdekel a szöveg. Nobody cares about the lyrics in Eurovision anyway. És nyerhet ez a dal? You know what? Of course. Just in theory and like if by logic you would think that all the good melodies. Persze, hogy nyerhet. Elméletileg, legalábbis minden jó dallamnak van esélye megnyerni az Eurovíziót. Ugyanakkor ott vannak ezek a közösségi felületek, meg az esélylatolgató oldalak, ahol mindig van 4 vagy 5 nagy esélyesnek kikiáltott zene. És valahogy mindig bejönnek ezek a jóslatok. Például mostanában nagyon hype-olják az orosz indulót, pedig szerintem Freddy dala abszolút van olyan jó, mint az, de mégis már is sokan az orosz dalt tekintik a befutónak. Ez valahogy úgy működhet, hogy vannak például olyanok, akiknek nem tetszik az ausztrálok dala. Ezért az oroszra szavaznak, pedig nem is tudják, hogy milyen. És közben elfelejtik a többi indulót. Szóval az Eurovízió szerintem jobb volt még a Facebook időszak előtt. Eurovision was much better before Facebook and Instagram and everything like that. Hamarosan 30 éves leszel, mit tervezel, hogyan ünnepelsz? I had a plan, but now they I just got an invitation for the finals. Volt egy tervem, de aztán kaptam egy meghívást az Eurovíziós Dalfesztivál döntőjére, úgyhogy most úgy tűnik, hogy ott leszek. De igazság szerint sosem ünnepeltem meg nagyon komolyan a születésnapomat, és 30 évesnek lenni nem annyival nagyobb dolog, mint mondjuk 20-nak. 20, I think. És mi lesz még idén, 2016-ban? Well, I'm turning 30, yes, but also it's my 10-year anniversary for the first time. Egyrészt ugye 30 éves leszek, de ami ennél sokkal fontosabb, hogy idén lesz 10 éve, hogy elindultam egy zenei versenyen Norvégiában, ahol mindenki megismert. Ennek apropóján kihozok egy új albumot, és lesz egy 25 koncertes sorozatom Norvégiában. Úgyhogy a magyar turistáknak is azt javaslom, hogy júliusban jöjjenek el Oszlóba, és nézzék meg az egyik koncertemet. A másik nagy vágyam, hogy például magyarra is lefordítsák a gyerekeknek szóló könyvemet, és hogy találjak jó szinkronhangokat a szereplőknek. Tehát bízzunk benne, hogy jövőre már azért leszek itt, hogy beszéljek a könyvem magyar kiadásáról. Let's hope that next year maybe I'm coming here and promoting my book.
Petőfi Rádió. Ez volt a Személyes ügy Babucs Krisztával.